Nagybátyám álmában, Chevrolet Impalában már nagyon régen balhézott velem. Most tehát megteszi, hiányoztam neki, New York, bazd meg New York, de kurva jó. Keresztül a hídon, így du-du-du-du-du-dim-dom, zakatol a gyomrom, New York, bazd megmondom, na és mit érsz vele, üvölti fülembe, nem piskóta már az ígéret földje. Nagybátyám álmában, kétszintes házában, szebb, mint bárhol a rózsadombon. Félkézzel vezet és csapkodja térdemet, New York, de kurva jó, New York, bazd meg. Ez az első napom, éjszakám, hajnalom, lélegzetvételem, először élvezem, szivar és bombon, keresztül a hídon, nem ismer senki, de kurva jó.